Először is szeretném megköszönni a szervezőknek, hogy megadták a lehetőséget. To serve all the Dhamvasis, all the devotees from New Vrajadam and from other parts of the Europe. És a Dhamvasiknak, új Vrajadam baktáinak és a baktáknak a Európa többi részéről. I'd like also to beg for the blessings of Srila Prabhupada, of my spiritual master, and also for the blessings of my senior god brothers, Adi Guru Prabhu, Nrisimha Krishna Prabhu. És szeretnék Srila Prabhupád, a lelki tanítómesterem és az idősebb Isten testvéreim, Adi Guru Prabhu, Nrisimha Krishna Prabhu áldásáért könyörögni. For the blessings of all of my god brothers, god sisters, and as Srila Shivaram Swami once told me that all the ISKCON devotees are your god brothers and god sisters. És az összes Isten testvéremnek a kegyért, és ahogy Srila Shivaram Swami mondta nekem, az ISKCON összes baktája az Isten testvéred. So, and today I've been told by the organizers that we have to present some glorifications for Nrisimha Dev. És a szervezők mondták nekem, hogy ma Nrisimha Dev dicsőítéséről kell beszélni. And I decided to pick up a verse from the 5th canto of Srimad Bhagavatam, chapter 18. És úgy döntöttem, hogy az 5. ének 18. fejezetéből is the 8th verse. 8. vers. And it's the famous verse. És ez egy híres vers. I think everybody knows this verse. Azt hiszem, mindenki ismeri ezt a verset. Therefore, I'll just read it, and then I'll ask Mataji to translate it. You'll read the translate. Okay, let's do that. I think I'll read it in English, yes? I'll read it in English, I'll read the purport in English, and then you'll read it in Hungarian. Okay. Om Namo Bhagavate Narasimhaya Namaste Jaste Jasya Ravirbhava Vajanaka Vajadamshta Karmashayan Randaya Randaya Tamograsa Grasa Om Swaha Abhayam Abhayam Atmani Vrishta Om Shram. I offer my respectful obeisances unto Lord Nrisimha Dev, the source of all power. O my Lord, who possess nails and teeth like thunderbolts, kindly vanquish our demoniac desires for fruitive activity in this material world. Please appear in our hearts and drive away our ignorance so that by your mercy we can become fearless in the struggle for existence in this material world. Tiszteletteljes hódolatomat ajánlom az Úr Nrisimha Devának, minden hatalom forrásának. Ó Uram, kinek körmei és fogai olyanok, mint a villámcsapás, kegyesen pusztítsd el a gyümölcsöző tettekre irányuló démonikus vágyainkat ebben az anyagi világban. Kegyesen jelenj meg szívünkben, és üzd el a tudatlanságunkat, hogy kegyedből megszabaduljunk a félelemtől létért vívott harcunk során az anyagi világban. Purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Ki Jai. In Srimad Bhagavatam 4.22-39, Sanat Kumar speaks the following words to Maharaja Prithu. Devotees always engaged in the service of the toys of the Lord's lotus feet can very easily become free from hard-knotted desires for fruitive activities. Because this is very difficult, the non-devotees, the jnanis and yogis, cannot stop the waves of sense gratification, although they try to do so. Therefore, you are advised to engage in devotional service of Krishna, the son of Vasudeva. Every living being within this material world has a strong desire to enjoy matter to his fullest satisfaction. For this purpose, the conditioned soul must accept one body after another, and thus his strongly fixed fruitive desires continue. One cannot stop the repetition of birth and death without being completely desireless. Therefore, Srila Rupa Goswami describes pure bhakti devotional service as follows. Anyabhilashita shunyam jnana karma janavritam anukulena krishnanu shilanam bhaktir uttama. One should render transcendental loving service to the Supreme Lord Krishna favorably and without desire for material profit or gain through fruitive activities or philosophical speculation. This is called pure devotional service. Unless one is completely freed of all material desires which are caused by the dense darkness of ignorance, one cannot fully engage
in the devotional service of the Lord. Therefore, we should always offer our prayers to Lord Nrisimha Dev, who killed Hiranyakashipu, the personification of material desires. Hiranya means gold, and Kashipu means a soft cushion or bed. Materialistic person always desire to make the body comfortable, and for this they require huge amounts of gold. Thus Hiranyakashipu was the perfect representative of materialistic life. He was therefore the cause of great disturbance to the topmost devotee Prahlad Maharaj, until Lord Nrisimha Dev killed him. Any devotee aspiring to be free of material desires should offer his respectful prayers to Nrisimha Dev as Prahlad Maharaj did in this verse. Srila Prabhupád magyarázata. A Srimad Bhagavatamban 4.22.39 Sanat Kumára a következő szavakkal szólt Prithu Maharajhoz. Jatpáda Pankaja Palásza Vilásza Bhaktya Karmásajam Grahitam Utgrahayanti Santa Tadvanna Ritta Mata Jójata Jó Pirutha Srota Ganesztam Aranam Bajavásudévam. A bakták, akik mindig az Úr lótuszláb ujjainak szolgálatába merülnek, nagyon könnyen megoldják a gyümölcsöző tettekre irányuló vágyak szorosra kötött csomóját. Ez nagyon nehéz dolog, ezért az abakták, a gyánik és a jogik nem képesek erre annak ellenére, hogy igyekeznek megállítani az érzékkielégítés hullámait. Próbálj ezért elmerülni Krishna Vasudév fia odaadó szolgálatában. Az anyagi világban minden élőlény nagyon vágyik arra, hogy a legteljesebb mértékben élvezze az anyagot. Ehhez a feltételekhez kötött léleknek egyik testet a másik után kell elfogadnia, és így a gyümölcsöző tettek iránti erős vágyai megmaradnak. A születés és halál ismétlődését nem lehet megállítani, ha valaki nem válik tökéletesen vágyak nélkülivé. Srila Rupa Goswami ezért a tiszta bhaktit, odaadó szolgálatot a következőképpen jellemzi. Anyábilászítás Umnyam Gyána Karmángyalánditam Anukújéna Krisnánu Srilanam Bhakti Uttale. A legfelsőbb Úrnak, Krisnának kedvezően kell transzcendentális szerető szolgálatot végeznünk, anélkül, hogy gyümölcsöző cselekedetekkel, vagy filozófiai spekulációval, anyagi haszonra vagy nyereségre vágynánk. Ezt nevezik tiszta odaadó szolgálatnak. Ha valaki nem mentes teljesen minden anyagi vágytól, amit a tudatlanság sűrű sötétsége okoz, akkor nem képes teljesen átadni magát az Úr odaadó szolgálatának. Mindig az Úr Nrisimha Devához kell hát imádkoznunk, aki elpusztította Hiranyakasiput, az anyagi vágyak megszemélyesítőjét. Hiranya aranyat, Kasipu pedig puha párnát vagy ágyat jelent. A materialisták mindig a test kényelmére törekszenek, és ehhez sok-sok aranyra van szükségük. Hiranyakasipu a materialista élet tökéletes képviselője volt, és rendkívül sokat zaklatta a nagy baktát, Prahlad Maharajot, mindaddig, míg az Úr Nrisimha Dev meg nem ölte. Azoknak a baktáknak, akik meg akarnak szabadulni az anyagi vágyaktól, nagy tisztelettel Nrisimha Devhez kell imádkozniuk, ahogy ezt Prahlad Maharaj tette ebben a versben. Oma Gyánatimirandasya Gyánanjana Shalakaya Chakshurumritanam Tasmai Shri Gurudaya Namaha Shri Chaitanya Manavishtam Stavidaminam Tare Svarupakaram Dadati Svapadantikam Vanchakalpatarubhishcha Kripa Sindhuvekivacha Patitanam Pavanyo Vaishnavyo Namaha Gurave Gaurachandraya Ravikai Tadale Krishnaya Krishna Bhaktai Tad Bhaktai Namo Namaha. So Shastras provide us with a whole list of different difficulties that we'll have to confront on our path back home, back to Godhead. A Shastra ad nekünk nehézségekről egy egész listát, amikkel szembe kell néznünk az utunkon haza-vissza Istenhez. According to Vedanta, according to Yoga Sutra, according to other Shastras, everything starts with avidya, with ignorance. A Vedanta, a Yoga Sutra és más sásztrák szerint minden az avidyával, a tudatlansággal kezdődik. Avidya is the source of those 5 clashes or 5 disturbances that we face in our life. Az avidya az 5 klésának, az 5-féle zavarnak az oka az életünkben, amivel szembe kell néznünk. The first one is also called avidya. Az elsőt is avidyának hívják. Not in the sense that we lack some knowledge, but in the sense that we have some allergy towards spirituality.
Nem abban az értelemben, hogy valamilyen tudás hiányzik, hanem abban az értelemben, hogy allergiások vagyunk a lelkiségre. Then asmita, which is false ego. Aztán az aszmita, ami a hamis ego. Sometimes our acharyas, they're translating this ahankara, false ego, as inimical ego. Néha az ácsárjáink ezt az ahankárt, a hamis egót ellenséges egónak fordítják. Raga, which means different kinds of material attachments. Rága, ami különféle anyagi ragaszkodásokat jelent. Dvesha, which means hatred. Dvesha, ami utálatot vagy gyűlöletet. And abhinivesha is clinging to life or desire to remain alive at any cost. És az abhinivesha az életre való vágy, tehát az a vágy, hogy minden áron életben maradjunk. So this is our first problem in the material world. Ez az első problémánk az anyagi világban. Then we have uncontrolled senses. Aztán vannak a kontrollálatlan érzékeink. Then we have those 6 types of the enemies of the intelligence, as they are called, sadripu. És aztán van az intelligencia 6 féle ellensége, ahogy hívják őket, sadripu. Lust, anger, illusion, pride, and of course envy. Kély, dű, mohóság, illúzió és persze az irigység. Then we have to confront the 3 types of sufferings. És aztán szembe kell néznünk 3-féle szenvedéssel. Adhyatmika, adibhautika, adidaivika kleshas. Adhyatmika, adibhautika és adidaivika klésákkal. Then we have to confront different types of karmic reactions. És aztán szembe kell néznünk a különféle karmikus visszahatásokkal. Papa karma and punya karma. Pápa karmával és punya karmával. Then we have to confront Janma, Mrityu, Jara, Vyadi, which is birth, old age, illness and death. És szembe kell néznünk a születéssel, az öregkorral, a betegséggel és a halállal. Besides that, we are suffering from as a result of different samskaras that we have from our past lives. És aztán a különféle szamszkárák eredményeitől is szenvedünk, amiket az előző életeinkben szereztünk meg. Samskara sakshat purvajati janam, as Patanjali is saying, that according to your samskaras you can understand what you are doing in your past life. Patanjali azt mondja, hogy a szamszkáraid szerint tudod megérteni, hogy mit tettél előző életedben. And there are Vyudana samskaras and Nirodha samskaras. Vyudana samskaras means our impressions which are driving us to gratify our senses and to be engaged in materialistic activities. Vyudana samskara. A Vyudana samskárok azok a vágyaink, amik hajtanak minket, hogy elégedetté tegyük az érzékeinket. Today during the kirtan I saw these 2 boys who were playing on the kartals, big kartals, on the tambourine. Ma a kirtan alatt láttam ezt a 2 fiút, akik a nagy karatalokkal játszottak. 2 boys from Gurukul. 2 gurukulás fiú. And it was definitely a sign of those of things that are called Nirodha samskara, which means samskaras. Nirodha means samskaras which help you to destroy your material tendencies. És aztán van ez a Nirodha samskár, ami azt jelenti, hogy olyan samskár, ami segít lerombolni az anyagi hajlamaidat. Which is giving you a drive to be engaged in sadhana, in kirtan, in japa, in bhagavatam, listening and so on. És ezek ösztönöznek téged, hogy szadanezzál, japázzál, hallgasd a bhagavatamot, kirtanozz. Then we have another problem. We have different types of anarthas. És aztán van még egy probléma, vannak különféle anartáink. Bhaktivinoda Thakur is dividing them 4, each one of them have 4 more. És Bhaktivinoda Thakur 4 felé osztja őket, és ez a 4, ennek még mindig van 4 beosztása, mindegyiknek van 4 beosztása. Then we are influenced by the illusory energy, by the Maya. És aztán befolyásol minket az anyagi energia, Maya. I could talk about each one of them. I mean, we can talk a very long time about what means the influence of Maya via the gunas of material nature, samskaras, anarthas and everything. It's just a short list now, just for us to become aware of in what a mess we are now, in the material world. Bármelyikről beszélhetnék, hogy befolyásol minket. Maya, a kötőerők, az anarták és a szamszkárok,
Most csak egy ilyen összegző listát adok, hogy láthassuk, hogy mekkora bajban vagyunk. And beside this long list of problems, we were born in the West. És amellett, hogy van ez a rengeteg problémánk, ráadásul még nyugaton születtünk. Which definitely is not the Punya Bhumi of India. Ami nem Punya Bhumi, mint India. Beside the problem that we were born in West, we were born in the middle of Kali Yuga now. És amellett, hogy nyugaton születünk, ráadásul még ezt a Kali Yuga közepén tettünk. And I can go on and on and on. I just want you to become aware that we have a problem. Tehát csak folytathatnám a végtelenségig, igazából csak azt szeretném, hogy értsétek, hogy problémák. We have a constant war inside of us. Constant war. Egy folyamatos háború van bennünk. And with your permission, I'd like to give just a few examples about how Nrisimha Dev is destroying each one of those problems that I just named. És engedelmetekkel szeretnék néhány példát adni, hogy Nrisimha Dev hogyan pusztítja el minden egyes problémát, amiről most beszéltem. So as I said, this constant war inside of us is between our two natures. Ahogy mondtam, ez az állandó háború bennünk, ez a kétféle természetünk között dúl. One nature is called Narantaka, which means our inner demonic dark nature. Az egyik természetet Narantakának hívják, ami azt jelenti, hogy a belső démonikus sötét természetünk. You know, when you are tired, when you are hungry, or when you had a lot of work to do, you know how this demon is coming out. Everybody knows this. Amikor fáradt vagy, éhes vagy, és túl sok a munkád, akkor mindannyian tudjuk, hogy ez a démon hogy bújik elő belőlünk. We just brought a group of new devotees from Bucharest, and I told them, be careful because you have an overdose of bhakti here. Your demons will come out. Hoztunk egy csapat új baktát Bukarestből, és mondtam nekik, hogy legyetek óvatosak, mert itt ilyen bakti túladagolás lesz, és a démonaitok elő fognak bújni. They even did not reach the temple as they immediately, the demons came out. És még oda se értünk a templomba, a démonok már is előkerültek. When they reached the temple, I had to resuscitate them, be careful, everything is all right, don't worry, it's okay. És odaértünk a templomba, hogy meg kellett nyugtatni őket, hogy legyetek óvatosak, minden rendben van, minden oké. So last, greed, madness, anger, pride and envy. A ké, a dű, az őrültség, a büszkeség és az irigység. These are the signs of this dark nature. Ezek a jelei ennek a sötét természetnek. And then Devantaka. Devantaka means our higher divine nature. És aztán a Devantaka az a belső isteni természetünk. Which is composed of compassion, empathy, forgiveness and tolerance and love also. Ott van a könyörület, a megbocsátás, a tolerancia, szeretet és love. Love. It was compassion, tolerance. Forgiveness, empathy. Empathy. Yeah. And devotees know this verse, Adau Shada Tato Sadhu Sangha. És a bakták ismerik ezt a verset, hogy Adau Shada Tato Sadhu Sangha. Our advancement in Krishna consciousness starts from Shraddha, from faith. A fejlődésünk a Krishna tudatban a Shraddától, a hitből indul. Up to the Bhava stage. A Bhava szintig. We are the most difficult stage, which is called Anartha Nivriti. És a legnehezebb szinten az Anartha Nivriti-nál vagyunk. This is really the most difficult stage. Ez a legnehezebb szint. Not many devotees are able to pass via this stage. És kevés bakta van, aki át tud rajta jutni. But if they are able to pass via this stage, at least 70%, if they're able to overcome these anarthas, then they remain stable in their devotional life. De hogyha tudnak jutni ezen a szinten, és az anartáik 70%-a eltűnik, akkor szilárddal tudnak válni a lelki életben. Many years back, Srila Shivaram Maharaj, he made a statement. Sok évvel ezelőtt Srila Shivaram Maharaj tett egy kijelentést. He said that Nrisimha Deva is the Ishta Devata on that stage, during that stage of Anartha Nivriti.
Azt mondta, hogy Nrisimha Dev ennek a szintnek az Istadévatája, az alatt vidit Istadévatája. Svadhyaya Ishtadevata Samprayogaha. Yoga Sutra is saying that by Svadhyaya, by studying, by japa, by all the sadhana progress, you attain communion, or you attain Samprayoga, which means union with your Ishtadevata, the Lord in your heart. A Yoga Sutra azt mondja, hogy a tanulás, a japa és sadhana által egységet érsz el az Istadévatával a szívedben. But without the mercy of Lord Nrisimha Dev, this is not possible. De Nrisimha Dev kegye nélkül ez nem lehetséges. Then we know that Lord Nrisimha Dev is called Bhakti Vigna Vinash. És aztán tudjuk, hogy Nrisimha Devet Bhakti Vigna Vinashnak hívják. He's destroying different types of vignas, different types of obstacles from that list that I gave in the beginning. Ő elpusztítja a különféle vignákat, akadályokat abból a listából, amit az elején felsoroltam. We have different external obstacles. Különféle akadályok vannak. Debts, illness, death, disasters, accidents, wars in nearby countries. Adósság, betegség, balesetek, betegség és háborúk a közeli országokban. And we confront different internal obstacles like laziness, apathy in the spiritual life. Ezek voltak a külső akadályok, és aztán belső akadályokkal is szembe kell néznünk, mint a lustaság, laziness, Apathy. Apátia. Then we confront with the lack of faith. És aztán a hit hiánya. Kapatya, which is crooked-mindedness. Kapatya, milyen furfangosság. And Srila Prabhupada called him Shriman Hiranyakashipu. És Srila Prabhupada Shriman Hiranyakashipunak hívta őt. He is the personification of all of those external and internal obstacles. Ő ezeknek a külső és belső akadályoknak a megszemélyesülése. And Srila Prabhupada mentioned in his purport to this verse. És Srila Prabhupada említi ezt ebben a magyarázatban. Hiranya means gold. Hiranya aranyat jelent. And Kashipu is the soft bed. És Kashipu a puha ágyat. Money and woman, in other words. Más szóval pénz és nők. And in his purport, Srila Prabhupada is saying, és ebben a magyarázatban Srila Prabhupada azt mondja, unless one is completely freed of all material desires, ha valaki nem mentes teljesen minden anyagi vágytól, which are caused by the dense darkness of ignorance, amit a tudatlanság sűrű sötétsége okoz, one cannot fully engage in the devotional service to the Lord. Akkor nem képes teljesen átadni magát az Úr odaadó szolgálatának. Therefore we should always offer our prayers to Lord Nrisimha Dev, ezért mindig az Úr Nrisimha Devához kell imádkoznunk, who killed Hiranyakashipu, aki elpusztította Hiranyakasiput, the personification of all material desires. Minden anyagi vágy megszemélyesítőjét. And the king, or the root cause of all the material desires is kama, lust. És az anyagi vágyak királya, vagy legvégső gyökere az a káma, a kény. There is a prayer which is called Nrisimha Stuti, which is a part of Bhavishyatara Purana. Van egy ima, a Nrisimha Stuti, ami a Bhavishyatara Purana. And this stuti is saying that Lord Nrisimha Dev is helping us to get rid of the lust from our heart. És ez a Purana, ez a stuti azt mondja, hogy az Úr Nrisimha Dev segít megszabadulni a szívünkben lévő kénytől. And the verse is saying that by meditating on your unchanging form of Lord Nrisimha Dev, és azt mondja a vers, hogy az Úr Nrisimha Dev változatlan formáján meditálva, the best of the saints become free a szentek legkiválóbbjai megszabadulnak from the attachment to sexual pleasures. A nem élet boldogságára való vágytól. And they attain shanti, peace of mind. És elérik a shantit, az elme békéjét. O Lord Nrisimha Dev, please cast your glance upon me. Ó Úr Nrisimha Dev, kérlek vesd rám a pillantásod. Lord Nrisimha Dev also
help us to get rid of Maya, of illusory energy. Az Úr Nrisimha Dév segít nekünk megszabadulni májától, az illuzórikus energiától is. There is a wonderful prayer to Nrisimha Dev offered by Sridhar Swami. Van egy csodálatos ima Nrisimha Dévhez, amit Sridhar Swami ajánlott fel. The original commentator of Srimad Bhagavatam. Aki a Srimad Bhagavatam eredeti kommentátora. And he's saying, Mayate sharanam gatosmi hrinanitvam evatvam varaya. O Lord Nrihari, Ó Úr Nrihari, your Maya has put her foot on my head a te majád a lábát a fejemre helyezte, and is pressing down extremely hard. És nagyon keményen nyom lefelé. Until we don't feel this foot on our head, amíg már nem is érezzük a lábát a fejünkön, we are really in Maya. Akkor már igazán Mayában. Because the first step to do in order to get rid of the Maya is to understand that we are very much influenced by the Maya, by the illusory energy. Hát az első lépés ahhoz, hogy megszabaduljunk Mayától, az az, hogy megértsük, hogy nagyon is a hatása alatt állunk. And Sridhar Swami is praying that therefore now I have come to you for your shelter. És ezért Sridhar Swami azt mondja, hogy most hozzád fordulok menedékért. Please make her desist. Desist, or how to say? Desist. Hogy kérlek, tüntesd el. Lord Nrisimha Dev also is described by Srila Rupa Goswami as one who is destroying the sins, papa and punya karma. És Sridhar Swami ezt is leírja, hogy az Úr Nrisimha Dév az is, aki a bűnöket elpusztítja, a pápa és punya karmát. There is a very nice verse by Rupa Goswami in Padyavali. Van egy nagyon szép vers Rupa Goswamitól Padyavaliban. And which he is saying that just a tulasi leaf offered to the lotus feet of the Nrisimha Shalagram, ami azt mondja, hogy csak egy tulasi levéllel, amit felajánlunk a Nrisimha Salagramnak, is able to destroy the sin of murder. Ez képes elpusztítani a gyilkosság bűnét. Then water that has washed the lotus feet of Nrisimha Shalagram destroys the sin of theft. Az a víz, ami megmosta az Úr Nrisimha Dév Salagramjának lótuszlábát, el tudja pusztítani a lopásnak a bűnét. Foodstuff offered to Lord Nrisimha Shalagram Shila destroys the sin of drinking liquor. Azok az ételek, amiket felajánlunk a Nrisimha Shalagram Shilának, azaz a likőr fogyasztásának a bűnét pusztítja el. And now this is really far out now. És ez most nagyon jó lesz. Sincere surrender to the Nrisimha Shalagram Shila, mivel meghódoltál a Nrisimha Shalagram Shilának, destroys the sin of adultery with the wife of the guru. Tehát az, hogyha meghódolsz a Nrisimha Shalagram Shilának, az elpusztítja azt a bűnt, hogyha paráznaságot követsz el a guru feleségével. This means these things happened in history. Ez azt jelenti, hogy ezek a dolgok megtörténtek a történelemben. The ignorant living entity is very creative. A bűnös élőlények nagyon kreatívak. And finally, the association with the devotees of Nrisimha Dev, és végül az Úr Nrisimha Dév baktáinak a társasága destroys the sin of offending devotees. elpusztítja azt a bűnt, hogyha a baktákat sértettünk meg. And again, many years back, Srila Shivara Maharaj explained in one of his classes during the Nrisimha Caturdasira. És megint sok-sok évvel ezelőtt Srila Shivara Maharaj egy Nrisimha Caturdasira során elmagyarázta. And he explained how worship of Nrisimha Dev protects us against Vaishnava aparat. Elmagyarázta, hogy a Nrisimha Dév imádata hogy véd meg minket a Vaishnava aparattól. I think you've been angry in your life, or at least you saw somebody being angry. Szerintem már voltatok mérgesek életetek során, de legalábbis láttatok valakit, aki mérges volt. Harishauri Prabhu is describing that when Srila Prabhupada was angry, he was really angry. Harishauri Prabhu leírja, hogy amikor Srila Prabhupada mérges volt, akkor nagyon mérges volt. He had 3 phases of anger. 3 fázisa volt a dühének. The first phase of anger when Srila Prabhupada was, his face became red. Az első fázis az volt, amikor az arca kipirosodott. And he was quiet, but it was obvious that he's angry. És csöndben volt, de nagyon nyilvánvaló volt, hogy mérges.
The second phase was when Prabhupada was angry, his face was red and he was using really strong words. A második fázisa a dühének az volt, amikor az arca piros volt, és nagyon erőteljes szavakat használt. I'll not repeat those words, but they were sometimes, according to Srila Prabhupada's servants, Prabhupada could say that you don't have brain, you have cow dung instead of brain. Nem ismétlem el a szavakat, de Srila Prabhupada szolgái elmesélik, hogy néha olyanokat mondtak, hogy nincs agyuk, hogy tehintrágya van a helyén. And the third stage of Prabhupada's anger, when his face was red and Prabhupada wasn't saying anything, but his lower lip was trembling. És a dühének a harmadik fázisa az volt, amikor az arca kivörösödött, és nem mondott semmit, de remegett a szája széle. And those devotees who were in the room at that time, they wanted to commit suicide. Azok a bakták, akik a szobában tartózkodtak, azok öngyilkosok akartak lenni, mert elviselhetetlen volt. Actually, in the Shastras, this kind of anger is called Adara Amrita. A sásztra ezt a fajta dühöt Adara Amritának hívja. Adara means mouth. Adara azt jelenti, hogy száj. Amrita means the nectar of immortality. Az Amrita pedig a halhatatlanság nektárját jelenti. If the spiritual master is chastising you, ahogyha a lelki tanítómester leszít téged, using very strong words, nagyon erős szavakat használva, you become immortal. Akkor halhatatlan nem lesz. With one condition. Egy feltétellel, that you just keep quiet. Hogy csak csöndben maradsz. And you just don't say any word in response. És nem válaszolsz egy szóval sem. No need for justifications. Nem kell így kijavítani. Mentegetőzni. No need to say, Guru Maharaj, actually it wasn't. Nem kell azt mondani, Guru Maharaj igazából. You don't know the whole picture. Hát nem ismered az egész képet. If you want to make your spiritual master angry, say that thing. Csak igazán fel akarod dühíteni a lelki tanítómesteredet, akkor mondd ezt. So just keep quiet. Csak maradj csöndben. But even that thing can also make the spiritual master angry. De még ez is fel tudja dühíteni a lelki tanítómestert. Sutta Kirti Prabhu was saying that sometimes when Srila Prabhupada was angry, he was chastising him. Sutta Kirti Prabhu mesélte, hogy néha Srila Prabhupada, mikor mérges volt és leszívta őt. Sutta Kirti was quiet. Sutta Kirti csöndben maradt. But he was smiling. De mosolygott. And this really disturbed Srila Prabhupada. És ez nagyon zavarta Srila Prabhupádot. Prabhupada said, I cannot even chastise you, you know. És Prabhupada azt mondta, téged még leszívni se lehet. So don't smile. De nem mosolyogjatok. Keep quiet. Maradjatok csöndben. Remain humble. Maradjatok alázatosak. Don't justify anything. Don't give arguments. Ne hozzatok fel érveket és ne mentegetőzzetek. And you get Adara Amrita, which means the nectar of immortality, which is coming from your spiritual master's mouth. És akkor megkapjátok a halhatatlanság nektárját, ami a lelki tanítómesteretek szájából árad. In the final end, this means Shuddhanam. És végül ez azt jelenti, hogy Shuddhanam. It's a long topic. Let's go back to Nrisimha Dev. Ez egy hosszú téma, de vissza kell mennünk Nrisimha Devhez. So the point is that when somebody is angry, it's difficult to stand in his presence. Szóval az a lényeg, hogyha valaki mérges, akkor nehéz a jelenlétében lenni. Lord Nrisimha Dev's anger wasn't just an ordinary anger, it was the absolute anger. Az Úr Nrisimha Dev dühe pedig nem egy közönséges düh volt, hanem az abszolút düh. Everything was trembling. Minden remegett. Everybody was horrified when they felt this energy. Mindenki elszörnyedt, amikor érezte ezt az energiát. And what was the cause of that absolute anger? És mi volt az oka ennek az abszolút dühnek? His pure devotee was hurt and offended. Hogy a tiszta baktáját bántották és megsértették. And this absolute anger could not be pacified by anything. És ezt az abszolút dühöt semmi nem tudta megbékíteni. Even killing Hiranyakashipu wasn't enough. Még Hiranyakashipu megölése sem volt elég. You know, you are angry sometimes and you say some stupid words, you know, you burst out your energy.
Néha, amikor mérges vagy, akkor mondasz néhány ostobaságot, és akkor így kirobban belőled ez az energia. But the mode of darkness is so dense that you want to do something else. De olyan mély a tudatlanság, vagy a sötétség benned, hogy valami mást is akarsz csinálni. Everything has his origin in the absolute. Mindennek megvan az eredete az abszolútban. So killing of Hiranyakashipu wasn't enough, and Nrisimha Dev continued to roar. Szóval Hiranyakashipu megölése nem volt elég, és Nrisimha Dev tovább üvöltött. To pacify him, the demigod started to offer different stavas and stutis, different prayers, mantras. És azért, hogy megbékítsék, a félistenek különféle stavákat és stutikat, különféle mantrákat kezdtek el énekelni. Nothing pacified him. De semmi nem békítette meg. Then they told to Prahlad, you know, you are the cause of that, so go and pacify him. És aztán mondták Prahladnak, hogy ez miattad van, úgyhogy menjél, és akkor békítsd meg, és előre nyomták. And Nrisimha Dev finally was pacified only when Prahlad Maharaj was offered his prayers to Lord Nrisimha Dev. És Nrisimha Dev végül csak akkor békült meg, amikor Prahlad Maharaj felajánlotta az imáit neki. And then, as we know, Lord Nrisimha Dev put Prahlad Maharaj on his, what is it called? Lap, on his lap. És ahogy tudjuk, az Úr Nrisimha Dev végül az ölébe vette Prahlad Maharajot. And Nrisimha Dev at that time, he smelled the head of Prahlad Maharaj. És akkor az Úr Nrisimha Dev megszagolta a Prahlad Maharaj fejét. Like a lion who is licking and who is smelling his cub, lion cub. Úgy, mint egy oroszlán, aki nyalogatja és szagolgatja az oroszlán kőkét. And according to Acharyas, this was the first sign of rasa. És az ácsáryák szerint ez volt a rasa első jele. Some deep relationship between the Lord and Prahlad Maharaj. Egy mély kapcsolat, ami mély kapcsolat az Úr és Prahlad Maharaj között. Now, when we describe usually that Lord Nrisimha Dev is Bhakti Vigna Vinash and he is the destroyer of different type of obstacles and this and that. Szóval amikor leírjuk, hogy Nrisimha Dev Bhakti Vigna Vinash és a különféle akadályok és egyebek eltávolítója, we should be very careful. Akkor nagyon óvatosnak kell lennünk. Because we should not worship Nrisimha Dev just to get rid of different offenses and different problems in the material world. This is not pure devotion. Mert az nem tiszta odaadás, hogyha csak azért imádjuk Nrisimha Devet, hogy megszabaduljunk a különféle akadályoktól és problémáktól. In other words, worshipping Lord Nrisimha Dev for our protection is not our sadhya, our final goal. Más szóval az Úr Nrisimha Dev imádata a saját védelmünkben, az nem a szadják, nem a végső célunk. Usually devotees are not so much interested in just protecting themselves. Általában a baktákat nem annyira érdekli, hogy csak megvédjék magukat. But devotees are very interested to protect their ability to perform pure devotional service. De az nagyon érdekli a baktákat, hogy megvédjék azt a képességüket, hogy tiszta odadó szolgálatot végezzenek. In other words, their ability to serve the Lord against all odds. Vagyis, hogy az Urat minden nehézség ellenére szolgálják. And this ability to remain steady in devotional service and to worship the Lord in spite of different obstacles is personified by Prahlad Maharaj. És ez a képesség, hogy az Urat minden nehézség és akadály ellenére képes valaki imádni, ezt Prahlad Maharaj személyesíti meg. Therefore we are worshipping Lord Nrisimha Deva together with Prahlad Maharaj. Ezért imádjuk az Úr Nrisimha Devet együtt Prahlad Maharajjal. And Prahlad Maharaj also personifies some very important qualities for our devotional service. És Prahlad Maharaj megtestesít néhány nagyon fontos tulajdonságot az odaadó szolgálatunkban. And we are supposed to meditate on those qualities when we are singing Jai Prahlad Maharaj. És ezeken a tulajdonságokon kell meditálnunk, amikor azt énekeljük, hogy Jai Prahlad Maharaj. Again, according to Srila Shiva Maharaj, he's saying that Prahlad Maharaj represents the Bhaktilata Bija. Shiva Maharaj szerint Prahlad Maharaj a Bhaktilata Biját képviseli. Devotees know this verse, Brahmanda Brahmiti Kon Bhagavan Jiv Guru Krishna Prasadipai Bhakti Lata Bija. Bakták ismerik ezt a verset.
According to their karma, the living entities are wandering through the whole universe. A karmájuk szerint az élőlények vándorolnak az univerzumban. But one who is very bhagyavan, which means very fortunate, De az, aki nagyon bhagyavan, vagyis nagyon szerencsés, gets the opportunity, rare opportunity to associate with a pure devotee of the Lord. Megkapja ezt a ritka lehetőséget, hogy az Úr tiszta baktájának with the spiritual master and to get Guru Krishna's mercy. A lelki tanítómesterrel is megkapja Guru és Krishna kegyét. And by Guru Krishna's mercy we get this bhakti lata. És Guru és Krishna kegyéből megkapjuk ezt a bhakti latát. The creeper of devotional service. Az odaadó szolgálat növényét. And then to the degree that we are watering this creeper daily. És abban a mértékben, amennyire naponta öntözzük ezt a növényt. By the water of Shravana Kirtana. A Shravana Kirtana vizével. Now be attentive. Most legyetek figyelmesek. Not just our own Shravana Kirtana. Nem csak a saját Shravana Kirtanájában, but by the Shravana Kirtana of our spiritual master. hanem a lelki tanítómesterünk Shravana Kirtanájában. His Shravana Kirtana have a potency to nourish our Bhakti Lata Bija. Az ő Shravana Kirtanájának megvan az a hatalma, hogy táplálja a Bhakti Lata Bijákat. Our spaced out Shravana Kirtana ami spaced Shravana Kirtana. Maybe not. Hát, vagy igen, vagy nem. Therefore, Adau Guru Mukhat Shutvat, the first duty of a disciple is to daily to listen to the words of the spiritual master. To listen to the words. Ezért a tanítványnak az elsődleges kötelessége, hogy naponta hallgassa a lelki tanítómester szavait. Prahlad Maharaj also represents Shuddha Bhakti. Prahlad Maharaj a Shuddha Bhaktit is képviseli. Actually, the whole this lila, Nrisimha lila, is about saving the Shuddha Bhakti. Igazából ez az egész Nrisimha lila arról szól, hogy megvédjük a Shuddha Bhaktit. Prahlad Maharaj is the personification of this Anyabhilashita Shunyam principle. Prahlad Maharaj a megszemélyesülés ennek az Anyabhilashita Shunyamnak. And Hiranyakashipu is that which is interfering with that principle of pure devotion. És Hiranyakashipu az, aki zavarja ezt a tiszta odaadást. The teacher, Sanda and Amarka, a tanítók, Sanda és Amarka, they're representing Karma Mishra Bhakti. Ők a Karma Mishra Bhaktit képviselik. Then the demigods, they were representing Sakama Bhakti. A félistenek a Sakama Bhaktit képviselik. Or Bhakti mixed with different material desires. Azt a Bhaktit, ami különféle anyagi vágyakkal keveredik. They were all full of different types of, which is called Anyabhilashita Purna. They were full of different types of mixed material desires, subtle mixed material desires. Ők Anyabhilashita Purna voltak, ami azt jelenti, hogy ilyen különféle finom anyagi vágyakkal voltak. But Prahlad's devotion was not mixed with all of those impurities. De Prahlad odaadásában nem keveredtek ezek a tisztátalanságok. And again I want to repeat, with this type of devotion begins the rasa. És ahogy mondani akartam, ezzel a fajta odaadással kezdődik a rasa. Only when Nrisimha Dev saw Prahlad Maharaj and saw his purity, his devotion. Csak amikor az Úr Nrisimha Dev látta Prahlad Maharajot és az ő tisztaságát, az ő odaadását, he put Prahlad on his lap, smelt and patted his head. Akkor rakta őt az ölébe és szagolta meg a fejét. Prahlad Maharaj is also the personification of a true sadhaka. Prahlad Maharaj egy igazi szadakának is a megszemélyesülése. Sadhaka is one who is practicing sadhana. Sadhaka az, aki sadhanát gyakorol. Sadhana means the method of achieving a goal. A sadhana az azt jelenti, hogy egy módszer, hogy elérjünk egy célt. Sadhana means practice. A sadhana az gyakorlatot jelent. In one of his purports to Chaitanya Bhagavata, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati is translating the words sadhana. Ez egyik magyarázatában a Chaitanya Bhagavathoz Bhaktisiddhanta Maharaj magyaráz ezt a sadhana szót. As a humble request. Hogy azt mondja, hogy ez egy alázatos kérés. And if that humble request doesn't work, és hogyha ez az alázatos kérés nem működik, he's translating the word sadhana as flattery.
akkor úgy fordítja a szadanát, hogy hízelgés. In other words, the sadhaka is able to do anything just to get the Lord's mercy. Más szóval a szadaka bármire hajlandó, hogy megkapja az Úr kegyét. And this mood is expressed in the fact that he is daily doing his duties in sadhana. És ezt a hangulatot azt fejezi ki, hogy minden nap elvégzi a szadanában a kötelességeit. With the only intention to fully surrender to the Lord. Csak azzal a szándékkal, hogy teljesen meghódoljon az Úrnak. And in his new book, which is called Sankalpa Kaumudi, és az új könyvében, amit Sankalpa Kaumudinak hívnak, Srila Shivaram Maharaj is saying, Srila Shivaram Maharaj azt mondja, learning the art of surrendering. Hogy tanuld meg a meghódolás művészetét. That is what ultimately sadhana bhakti is about. Végső soron erről szól a sadhana bhakti. Then Prahlad Maharaj also is the personification of all the brahminical qualities of a sadhu Vaishnava. És aztán Prahlad Maharaj egy sadhu Vaishnava brahminikus tulajdonságainak is a megszemélyesülése. Lila Sukha Prabhu, we have till 9:30. Okay. So, who is a sadhu? So, ki egy sadhu? Sadhnati sadhyati iti sadhu. A sadhu is one who does sadhana himself. Egy sadhu olyan valaki, aki maga is sadhanát végez. And he is inspiring others to perform sadhana. És másokat is arra inspirál, hogy sadhanát végezzenek. And how he is doing that? És ezt hogy teszi? By his own example. A saját példájával. Saint Francis of Assisi. Assisi Szent Ferenc. He sent some of his disciples. He sent them to France to preach. Elküldte a tanítványait barátokhoz prédikálni. And he told them a very interesting thing. És egy nagyon érdekes dolgot mondott neki. Go and preach. Menjetek és prédikáljatok. And if you need, és hogyha kell, say a few words. Akkor mondjatok egy pár szót. So in other words, go and be the acharya. Go and teach by your proper life, by your proper example. Szóval más szóval menj és legyél az acharya, taníts a megfelelő példát által. That's the definition of a sadhu also. That he is living this life and he is teaching others to live this life by his own example. Ez egy sadhunak is a meghatározása, hogy éli az életét és a saját példájával tanít másokat, hogy az életüket. Canto 7, 4th chapter, 32nd verse describes the qualities of Prahlad Maharaj. És a 7. ének, 7:432. A negyedik fejezetnek a 32. verse leírja egy sadhu tulajdonságát. Maharaja Prahlad was completely cultured as a qualified brahmana. Ugye Prahlad Maharaj teljesen kultúrált volt, mint egy képesített brahmana. Having very good character and being determined. Nagyon jó jelleme volt, eltökélt volt. To understand the absolute truth. Hogy megértse az abszolút igazságot. He had full control of his senses and mind. Teljesen irányította az érzékeit és az elméjét. Like the super soul, he was kind to every living entity. És ahogy a felső lélek kegyes volt minden élőlényhez. And was the best friend of everybody. És mindenkinek a legjobb barátja volt. To respectable persons, a tiszteletre méltó személyeknek, he acted exactly like a menial servant. Tehát feléjük úgy viselkedett, mint egy alázatos szolga. To the poor he was like a father. A szegények számára olyan volt, mint egy apa. To his equals he was attached like a sympathetic brother. Az vele egyenlők felé pedig olyan volt, mint egy együttérző testvér. This verse is very deep. Ez a vers nagyon mély. Because the root of many of those problems that we listed in the beginning of this class. Mert nagyon sok problémának azok közül, amiket a lecke elején felsoroltam. Is Matsarya, envy. Az irigység az a gyökere. And envy manifests in three particular ways. És az irigység három különféle módon nyilvánul meg.
We are surrounded by different types of persons, minket különféle személyek vesznek körül, either in the material field or in the spiritual field. akár az anyagi, akár a lelki téren. Seniors, equals, and juniors. A feljebb valóink, a velünk egyenlőek, és a nem fiatalabbak. When we are envious, how we deal with the seniors? When we are envious, amikor irigyek vagyunk, hogy bánunk a feljebb valókkal? or how our envy is manifesting towards seniors? Hogy nyilvánul meg az irigységünk a feljebb való felé? We become rebellious. Ilyen lázadók leszünk. The temple president is a demon in disguise of a devotee. A templom prezident egy bakta ruhába bújt démon. This is one of our first realizations in Krishna consciousness. Ez egyik első megvalósításunk a Krishna tudatban. Well, sometimes yes, the temple president can do some stupid things, and És persze néha a templom prezident csinálhat hülyeségeket. he's supposed to do it because he's the material world and he's learning. He's a sadhaka himself. No problem with that. Nyilvánvalóan kell, hogy csináljon ilyeneket, mert az anyagi világban van, és ő maga is tanul, és egy szadaka, szóval ezzel nincs probléma. What is your attitude? Do you want to help him? De mi a te hozzáállásod? Segíteni akarsz neki? Or do you want to push him down? Vagy le akarod nyomni? The degree of your envy will tell on that. Az irigységet foka fogja ezt megmondani. Our envy towards equals, how is it manifesting? A velünk egyenlők felé való irigység, az hogy jelent? I don't know this word in English, but we are trying to glorify ourselves. We are kind of like bragging, or what's it called in English? Bragging. Bragging, yes. Hogy így magunkat dicsekszünk. I chant 32 rounds during Ekadashi, and you, Prabhu? Két kört csatázom és te, Prabhu. And doing Nirjal Vrata Ekadashi during the year. Egész évben Nirjal Vrata Ekadasit végzett. Recently I made 3 devotees. Most nemrég 3 baktát csináltam. And so on and so on. So this is how we act towards equals. Szóval akkor így viselkedünk a velünk egyenlőkkel. This is how envy manifests in the dealings with the equals. Így jelenül meg az irigység a velünk egyenlőkkel. And how envy is manifesting in the dealings with the juniors. És a nálunk fiatalabbak felé hogy jelenül meg? Please give me a justification, to shout at you. Just make a mistake, small mistake, please. Kövessel valami hibát, hogy legyen kifogásom, hogy üvölthessek veled. And he's doing just a little stupid thing. Csak valami kis hibát elkövet, valami kis hülyeséget. But you burst out your absolute anger on him. És akkor te pedig így kirobbantod az abszolút dühödet felé. You called him. He is a dharma personified. Ő a megszemélyesült adalma. And so on, És így tovább. I remember how Bhaktivinoda Madhava Maharaj once told me. Egyszer ez a Maharaj azt mondta. Being a leader in ISKCON Hogy az ISKCON-ban vezetőnek lenni, means 75% to be a father. Az 75%-ban azt jelenti, hogy egy apa vagy. And only 25% to be a manager. És csak 25%-ban menedzser. Presuppose that sometimes you have to correct devotees. Mert hogy néha ki kell javítani a baktákat. But even that you have to do in the right mood. De még ezt is a megfelelő hangulatban Do the right thing in the right way, in other words. A megfelelő és a megfelelő módon cselekedve. And we can see how Prahlad Maharaj was dealing with these 3 types of persons around him. És látjuk, hogy Prahlad Maharaj hogy bánt ezzel a 3-féle személlyel maga körül. To respectable senior persons, he acted like a menial servant. A fejebalói felé ilyen alázatos szolgaként fordult. To juniors, he was like a father. A fiatalabbak felé olyan volt, mint egy apa. And to his equals, he was attached like a sympathetic brother. És a vele egyenlőekkel szemben hozzájuk úgy ragaszkodott, mint egy együttérző testvér. This is also a whole topic. Let's go back to Nrisimha Dev. De menjünk vissza Nrisimha Devhez. Prahlad Maharaj is also the personification of determination and stability in devotional service. Nishta stage, not just Anartha Nivriti, but Nishta stage. Prahlad Maharaj az
eltökéltség és determination and Stability. És a szilárdság megszemélyesülése is az odaadó szolgálatban, tehát a lista szintén nem csak azonnal taníti. There is a very nice series of verses in Hari Bhakti Sudodaya, A Hari Bhakti Sudodayában van néhány nagyon szép vers, which consist of the words of Prahlad Maharaj, ami Prahlad Maharaj szavaiból áll, that he replied to Lord Vishnu amit az Úr Vishnunak válaszolt, after the ministers of Hiranyakashipu preached to Prahlad Maharaj that he have to become a respectful demon and not to associate with those Hare Krishnas. Miután Hiranyakashipunak a miniszterei azt mondták neki, hogy egy tiszteletre méltó démonnál kell válnia, és ne társuljon azokkal a Hare Krishnásokkal. Somehow there was a dialogue between Prahlad and Lord Vishnu, either in the heart or externally, I don't know. Volt egy ilyen párbeszéd az Úr Vishnu és Prahlad Maharaj között, vagy a szívében, vagy kívül, nem tudom. But Prahlad Maharaj said, De Prahlad Maharaj azt mondta, "O Master, there is no doubt that whenever one does good, one meets obstacles. Ó Mester, kétségkívül, ha valaki jót cselekszik, akkor mindig akadályokkal kerül szembe. In Bhaktisiddhanta Vaibhava, the biography of Bhaktisiddhanta Saraswati, Bhakti Vikas Maharaj describes Bhaktisiddhanta Saraswati életrajzában Bhakti Vikas Maharaj leírja, that all the times when devotees were confronting some obstacles, Bhaktisiddhanta Saraswati was very happy. Bármikor, amikor a bakták nehézségekkel, akadályokkal kerültek szembe, Bhaktisiddhanta. If for some time devotees were not confronting obstacles, Bhaktisiddhanta Saraswati created those obstacles for devotees. Hogyha a baktáknak nem voltak nehézségeik, akkor Bhaktisiddhanta Maharaj ilyen akadályokat támasztott ő maga. For example, sometimes Bhaktisiddhanta intentionally was taking loans of big loans of money. Például volt direkt Bhaktisiddhanta, előfordult, hogy direkt hatalmas kölcsönöket vett fel. From the local banks. A helyi bankokból. And devotees were saying, Guru Maharaj, we have enough, why we need this money? És a bakták azt mondták, hogy Guru Maharaj, elég van nekünk, miért kell ez a pénz? And Srila Bhaktisiddhanta Saraswati said, I take these loans És Bhaktisiddhanta Maharaj azt mondta, hogy azért veszem fel ezt a hitelt, because that's how I am sure that in the future you'll work hard for Guru and Krishna to pay back those loans. Biztos vagyok benne, hogy ezen a módon keményen fogtok dolgozni Guruért és Krishnáért, hogy fizessék. And this phrase, no lazy and crazy now temples, belongs to him actually. És ez a kifejezés, hogy lusták és őrültek nem kellenek, ez hozzátettek tőle származik. I was very touched yesterday when Srila Shivaram Maharaj said to devotees, Engem nagyon meghatott tegnap, amikor Srila Shivaram Maharaj azt mondta a baktáknak, that he said, at least in New Vrajadam, azt mondta, hogy legalább új Vrajadamban there are no lazy persons. nincsenek lusták. And this at least, why Guru Maharaj, why at least, you know, this is so wonderful. But in his humility he said, at least in New Vrajadam there are no lazy persons. És ezért olyan csodálatos ez a közösség, ő mondta, hogy itt új Vrajadamban legalább nincsenek lusták. So anyway, Bhaktisiddhanta Saraswati also said that if Lord loves somebody, he's putting a lot of thorns on his path. És Bhaktisiddhanta Saraswati azt is mondta, hogy ha az Úr szeret valakit, sok tüskét helyez az útjára. And Prahlad Maharaj is saying that when somebody is trying to perform auspicious acts, there will be many difficulties to overcome. És hogyha valaki kedvező tetteket akar végrehajtani, akkor sok nehézséget kell átjutnia. You cannot perform Hari Bhajana without facing obstacles. Nem végezhetsz Hari Bhajant akadályok nélkül. Some unsteady persons with polluted hearts Olyan személyek, akik nem szilárdak és szennyezett a szívük, just pretend to be devotees of Lord Narayana. Úgy mutatják, mintha az Úr Nárayan baktái lennének. But when they meet the first obstacles in their spiritual life, De amikor az első akadállyal szembe kerülnek a lelki életükben, they immediately give up Hari Bhajana azonnal feladják a Hari Bhajant, and flee like a deer from a tiger. és úgy menekülnek
csinálta, hogy egy őz menekül a tigris elől. And now Prahlad is showing his determination. És most Prahlad megmutatja az ő eltökéltségét. Even if the gods offer to a devotee different temptations, még ha Istenek különféle kísértéseket is ajánlanak föl egy baktának, even if demons place them in fearful situations, még ha a démonok félelmetes helyzetekbe helyezik is őket, now listen attentively, és most nagyon figyeljetek, or if elders advise them otherwise, vagy pedig, hogyha a feljebb valóik más tanácsot adnak nekik. how many times our parents were asking us, hányszor kértek minket a szüleink? how long it will last, you know. Meddig fogod ezt csinálni? Okay, you are playing with this Hare Krishna for a while, so now you have to become mature, you know. Hát, mint már egy ideje játszol ezeken a Hare Krishnásokkal, most már érjél meg, váljál éretté. Giriraj Maharaj's father brought him $1 million. Giriraj Maharaj apukája $1 millió hozott neki. And Giriraj Maharaj said, no, I remain with Srila Prabhupada. És de Giriraj Maharaj azt mondta, hogy nem, én Srila Prabhupada vagyok. And Srila Prabhupada was very proud of that. És Srila Prabhupada nagyon büszke volt erre. And he always told to his guests, Indians and different people guests, he was saying, look at Giriraj, he rejected even $1 million just to remain with me. És mindig mondtam vendégeinek, indiai vendégeknek és másoknak, hogy nézzétek, Giriraj visszautasított $1 millió, hogy velem maradhasson. Now we have this very popular expression, wife material. You heard about it? Wife material. Van ez egy nagyon népszerű kifejezés, nem tudom, hallottátok, egy ilyen feleséganyag. It's a little bit gross, but I'm sorry. Durva. But anyway, we have this we can say that Giriraj Maharaj was this disciple material, you know. De mondhatjuk, hogy Giriraj Maharaj egy ilyen jó tanítvány alapanyag volt. And Prabhupada was very, very proud of him. Prabhupada nagyon büszke volt rá. So, in spite of the obstacles that naturally come, szóval tehát az akadályok ellenére, amik természetes módon jönnek, a real devotee remains resolute in his devotional service. Egy igazi bakta eltökélt marad az odaadó szolgálatában. He remains firm and steadfast, szilárd marad és kitartó, and as a result attains the supreme goal of life. És ennek eredményeképpen eléri az élet végső célját. And we know from the 7th canto that Prahlad Maharaj not only said those words, but he demonstrated practically those words. És a 7. énekből tudjuk, hogy Prahlad Maharaj nem csak mondta ezeket a szavakat, hanem gyakorlatban is megmutatta, vagy bemutatta. And finally, the 6th quality that Prahlad Maharaj is personifying és végül az a 6 tulajdonság, amit a Prahlad Maharaj megszemélyesít, is the quality of fearlessness or abhaya. És a 6. az a félelem nélküliségnek, vagy abhajának a tulajdonsága. He was not afraid of anything. Semmitől sem fél. Most importantly, he was not afraid of being punished for being a devotee. És ami legfontosabb, nem félt attól, hogy megbüntetik azért, mert egy bakta. And the Prahlad Maharaj is saying this in the 7th canto. És Prahlad Maharaj mondta ezt a 7. énekben. I personally am not afraid of material existence. Azt mondta, hogy én személyesen nem félek az anyagi léttől. Why? Because whenever I'm staying, I'm thinking about you, my Lord. És miért? Mert bárhol vagyok is, rád gondolok, Uram. And my concern is just only for those fools and rascals És én csak azok miatt, az ostobák és az emberek miatt who are making elaborate plans for material existence. Akik kifinomult terveket készítenek az anyagi létre. So in spite of direct death threats from his own father and his ministers, annak ellenére, hogy ilyen stressz alatt volt az apja és az ő miniszterei miatt. Prahlad never ran away, Prahlad soha nem szaladt el, and neither he compromised his devotion to the Lord. És nem kötött kompromisszumot az Úrnak végzett odaadásával. What Prahlad did, he continued to preach. És tovább folytatta a prédikálást. He preached to his father, prédikált az apukájának, he preached to his schoolmates, az osztálytársainak,
He just preached to everybody. Mindenkinek prédikált. And also Srila Shiva Maharaj once said about that. És Srila Shiva Maharaj egyszer azt is mondta, Who is a preacher? hogy ki egy prédikátor. A preacher has two types of blood in himself. Egy prédikátorban kétféle vér folyik. It's a mixture of Brahminical blood and Kshatriya blood. A brahminikus és a kshatriya vérnek a keveréke. Brahmanas, they're very detached. They're just given knowledge and they're given classes and Hare Krishna Prabhu, I'm going on to study. A brahmanek nagyon elkülönültek, csak leülnek, előadnak egy leckét, és nagyon, tehát nem elkülönültek, utána mondják, Hare Krishna, megyek, aztán tanulok. Sometimes they have this tendency to become bookworms, just to study. Van ez a tendencia bennük, hogy ilyen könyvmolyokká váljanak, csak tanulni. But Kshatriyas, they're attached to the results. De a kshatriyák, ők ragaszkodnak az eredményhez. They're persons who are doing things. Ők olyan emberek, akik csinálnak dolgokat. And they want to do big things. És nagy dolgokat akarnak csinálni. And this combination between Brahmana blood and Kshatriya blood is the best for a preacher. És a brahmana és kshatriya vérnek ez a kombinációja a legjobb a prédikátor. From one side you are detached. Egyik oldalról elkülönült vagy. From another side you don't want to offer your spiritual master just words. De ugyanakkor nem akarsz csak szavakat felajánlani a lelki tanítómesterednek. Or just flowers during Vyasa Puja. Vagy csak virágokat a Vyasa Puján. You know this story about one of Prabhupada's disciples. If I'm not wrong, his name was Vishal, but I'm not sure. Van egy történet Prabhupád egyik tanítványáról, akit azt hiszem, hogy Vishalának hívta. He was screaming all the times when Prabhupada was coming out of his rooms in Krishna Balaram Mandir. He was screaming, Jai Prabhupada, Jai Prabhupada. Amikor Prabhupád kijött a szobájából, vagy a Krishna Balaram Mandirban, akkor mindig ott állt és kiabált, Jai Prabhupada, Jai Prabhupada. Coming in front of Prabhupada and Jai Prabhupada, Jai. There was expression and feelings. Oda állt Prabhupád elé, és így kiabált ilyen nagyon kifejezően, mély érzésekkel. And Srila Prabhupada tolerated it for a few weeks. És egy pár hétig Srila Prabhupád elviselte. And then one morning Prabhupada looked in his face. És aztán egy reggel Prabhupád így szemébe nézett. He thought, we shall go and do something. És azt mondta neki, Vishal, menj és csinálj valamit. Do something. Csinálj valamit. So in other words, stop screaming, stop offering words to your spiritual master, go and do something substantial. Szóval más szóval hagyd abba a kiabálást, és szavakat ajánlasz fel a lelki tanítómesterednek, menj és csinálj valami értelmeset. This is a preacher. És ez egy prédikátor. And he's fearless, he's doing things for Guru and Krishna. Ő félelem nélküli, és csinál dolgokat Guruért és Krishnáért. He's overcoming internal obstacles and external obstacles. Legyőzi a belső és külső akadályokat. He's not tempted. Tempted. Nem esik kísértésbe. You know what's the biggest temptation for a devotee? És mi a legnagyobb kísértés egy bakta számára? What is the biggest problem for a devotee? Mi a legnagyobb probléma egy baktának? Is being proud of his success. Hogyha büszke lesz a sikerére. When you don't do anything, you can remain very humble. That's not a problem. Amikor nem csinálsz semmit, akkor könnyű nagyon alázatosnak. And there are no results. When there are no results, you are really the personification of Trinada Pisunichana. Nincsenek eredmények, és akkor igazából a Trinada Pisunichana-nak a megtestesülése vagy. But the biggest obstacle is when the results are coming. This is a real test. De az igazi nehézség, amikor jönnek az eredmények, ez az igazi próbatétel. And we can see the example of Prahlad Maharaj, how he passed all of those tests when he was unsuccessful, when he was successful. És láthatjuk, hogy Prahlad Maharaj hogy ment át az összes próbatételen, amikor sikertelen volt, amikor sikeres volt. And we have a few more minutes. És még van egy pár percünk. And by some divine accident, I just read a few days back. És valami isteni véletlen folytán, pár nappal ezelőtt ezt olvastam. In the volume 1, part of Navavraja Mahima of Srila Shiva Maharaj. A Navavraja
első kötetének második fejezetében, about how he was humbly invoking the blessings of Lord Nrisimha before he manifested New Rajadam. hogy hogyan próbálta alázatosan megidézni az Úr Nrisimha áldásait, mielőtt meghívta új Rajadamot. And he is describing how one day he was chanting his rounds on his balcony on his house. És leírta, hogy egy nap a házának az erkélyén dzsapázott. And he's saying that I was looking at the temple as I usually do. És a templomot nézte, ahogy általában. You know that when Bhaktisiddhanta Saraswati was coming to the balcony of his house in Mayapur, In the same way. in the same way, Bhaktisiddhanta Saraswati also had this habit of coming to the balcony and to looking out of the balcony. Bhaktisiddhanta Saraswatinak is volt ez a szokása hogy a házában, hogy kiment az erkélyre és így körülnézett. He was looking into the fields. És így nézte a mezőket. Many devotees and workers who were working in the fields many miles away. És sok bakta, akik a földeken dolgoztak több mérföldnyire, They felt the glance of Bhaktisiddhanta Saraswati in their back. Érezték Bhaktisiddhanta Saraswati pillantását. They were putting aside their tools. És akkor lerakták az eszközeiket. And they were paying their obeisances in the direction of Bhaktisiddhanta Saraswati's house, even though it was on horizon, we could not see anything. És a hódolatukat ajánlották Bhaktisiddhanta Saraswati háza felé, annak ellenére, hogy ez ott a His glance was very, very intense. Annyira intenzív volt a pillantása. You cannot resist the glance of a snake, Nem tudsz ellenállni egy kígyó pillantásának, of a hurted child. egy megbántott kisgyerekének. You know childs when they're hurt and when they cry and they're looking at your eyes. Amikor a gyerekek meg vannak bántva és sírnak és rád néznek. And it's very difficult to resist the glance of a sadhu. És nehéz ellenállni egy szádu pillantásának. Because he's scanning you, he's seeing everything in your heart. Mert így, tehát így átvilágít, nézi, mi van a szívedben. Even if you try to present yourself as a pure devotee, Guru Maharaj, and love you so much. Még ha próbálod magad beállítani, mint egy tiszta bakta, Guru Maharaj annyira szeretem. Anyway, so Srila Maharaj is describing how he was looking in the direction of the temple. Szóval Srila Maharaj így a templom irányába nézett. And he was thinking how things will go on. És azon gondolkozott, hogy fognak folytatódni a dolgok. How I'll ever achieve how this project will become prosperous. Hogy fog virágozni ez a projekt? And he's saying that then in my mind I felt a divine inspiration to pray. És aztán az elmémben egy isteni inspirációt éreztem, hogy imádkozzak. And I recalled Lord Nrisimha nails, who destroys all the obstacles. És felidéztem magamban az Úr Nrisimha körmeit, amik minden akadályt elpusztítanak. All the obstacles in pure devotional service. Minden akadályt a tiszta odaadó szolgálatban. And he was praying in his mind, and after that prayer, imádkozott az elméjével, és azután az ima után this bija, this idea about how to arrange all the holy places around came to his mind. He felt the inspiration, and that's it. Jött a bija, jött ez az elképzelés, hogy rendezze el a különféle szent helyeket. I could read his own words, but it will take a long time. I don't want, we are already over time a few minutes, therefore I think I have to stop here. Elolvashatnám a saját szavait, de mivel már pár perccel túlmentünk az időn, ezért most megállunk. So again, dear devotees, thank you so much for this opportunity to serve you. És ezért, kedves bakták, köszönöm szépen a lehetőséget, hogy szolgálhatlak titeket. Such a nice feeling to be back home here in New Rajadam. Annyira jó érzés hazajönni új Rajadamban. And to see all the devotees, to feel this energy. És találkozni a többi baktával, érezni ezt az energiát. And especially when you come back from a difficult country. Főleg amikor egy másik országból jössz. It's like a mission on a Mars. Olyan, mint egy misszió a Marson. You come wounded and very weak, and
You just need a place to heal. Ugye, egy megsebesülve és nagyon gyengén jössz vissza, és szükséged van egy helyre, ahol meggyógyulsz. And when Navaruchi today was singing, I was feeling like how my energy level was coming back to the normal. 100%, yes. Akkor éreztem, hogy jön föl az energiaszintem a normálisra, 100%. Thank you very much for your kindness and hospitality and your association. Köszönöm szépen a kedvességeteket, a vendégszereteteket és a társaságotokat. Srila Prabhupada ki jai, Shri Radhe Shyam Sundar ki jai, Shri Nrisimha Bhagavan ki jai, Grantaraja Srimad Bhagavatam ki jai. Rādha Govinda Prabhu ki jai.